A Bonyhádi BFC csapata már 20 éve vesz részt eredményesen a megmérettetéseken. Hát szép sikereket értünk el már a korábbiakban is. Gondolok itt arra, hogy többször jutottunk a felnőtt bajnokság döntőjébe is, több ezüstérmet is szereztünk, bronzérmet is szereztünk, illetve voltak tehát emellett is jó eredményeink. Eljutottak játékosaink egészen a válogatottságig is. Utánpótlás korosztályokban pedig több korosztályban is nyertünk magyar bajnoki címet. Hát ami még hiányzott a palettából, az a felnőtt bajnoki címnek a megszerzése, ezzel együtt ugye a nemzetközi kupaszerep és a bajnokok ligájába való eljutás, és nagyon örülünk neki, hogy ez most idén sikerült. Mivel a strandfoci egy idénysport, nem könnyű egész évben edzésben tartani a csapatot, de a fiatalok rendkívül elhivatottak és lelkesek voltak. A hátunk mögött látszik a strandlabda pálya, ez lényegében a csapatunknak az otthona. Itt szoktunk felkészülni a nyári, mert strandlabdugás igazából egy ilyen idény sport, főleg Magyarországon, ahol az események többségét illesztik a többi bajnoksághoz, főleg a nagypályás bajnokságokhoz, mert világszinten azért nagyon sok, főleg válogatott esemény zajlik az év többi hónapjában is. Mint ahogy mondjuk például februárban lesz Dubájban a következő világbajnokság, de Magyarországon ez eléggé egy idényre szorítkozik, a nyári időszakra, és a bajnokságok előtt, illetve a különböző események előtt itt a háttérben látható strandlabda pályán szoktunk felkészülni. A történelmi győzelmet most a Balatonlellei homokon sikerült bravúros játékkal megszerezni, ezzel bejutva a Bajnokok Ligája csoportkörébe. Az utolsó pillanatban került át ez a torna Balatonlellére, mert eredetileg Budapesten a Sandlandon lett volna tartva, áthelyezték a helyszínt, kicsit be is kavart itt a szervezési dolgokba. A közép-európai kupát rendezték meg Balatonlellén ezen az elmúlt hétvégén, és szerencsé, ahova a több nemzetközi csapat is meg volt hívva, és hát ezen sikerült szerencsére nagyon jól szerepelnünk. Tornán 6 csapat vett részt, a 2-3-as csoportba osztották az együtteseket, mi bekerültünk egy viszonylag nehéz csoportba, mert megkaptuk a magyar bajnokot és a román bajnokot a 3-asunkba, ebből kellett kivívnunk a továbbjutást. Szerencsére sikerült, és a fiatal csapatunk ez olyan lendületet kapott ettől, olyan magabiztossá vált, hogy onnantól kezdve már az elődöntőt is, és a döntőt is, mondanám, hogy magabiztosan hozta, de a döntő ennél azért izgalmasabbra sikerült, mert egészen drámai küzdelmet hozott a két, lényegében két válogatott sorra fölálló újhartyán ellen, amely végül is büntető párbajban a legvégén dőlt el, és hát az idegek harcát, ahogy mondani szokták, mi bírtuk végül is jobban. Méltán lehetünk büszkék a fiatal fiúkra, akik ekkora megmérettetésen most szerepeltek először. A középpályás kupa megnyerésével Magyarország legjobb csapataként bejutottunk a Bajnokok Ligája csoportkörébe, amely itt a sportág jelezetesébe adódóan, mert a bajnokságok azok még sok helyen, akár szeptember végéig is eltartanak. Ez a következő évben lesz, az idei sorozat az már lezajlott. A következő évi Bajnokok Ligája küzdelmeibe bekerültünk a csoportkörbe. Ennek a helyszíne már valamikor novemberbe kerül kijelölésre. Ugye ezt is megpályázzák, és a Nemzetközi Szövetség akkor fogja eldönteni, hogy mely helyszínen. Itt Európa top csapatai vesznek részt a világ legjobb játékosaival, mert ugyanúgy, ahogy mondjuk a labdarúgásba, az európai top csapatokban a világ különböző pontjaiból a világ legjobb játékosai játszanak, és velük fogunk majd találkozni. A lebonyolítás az hasonló a nagypályás Bajnokok Ligájához, itt is csoportküzdelmekkel kezdődik, és aztán lesz egy kieséses szakasz, ami eltérő ez esetben, hogy ez egy helyszínen kerül lebonyolításra, tehát a kijelölt helyszín egy 10 napos sorozatot bonyolít le, és a 10 nap alatt játsszák le a Bajnokok Ligájának a meccsét egészen a döntőkig.
Reméljük, itt is a legjobbat fogják tudni kihozni magukból a völgységi fiúk, amikor Európa legjobb játékosaival mérik össze majd tudásukat a küzdelem sorozatban.